it evening already? I think it's already evening. Jó estét mindenkinek! Good evening, everybody. As I've been introduced, my name is Thandeka Sibiya. I'm from South Africa, but I am also teaching at HuCER, which is a kindergarten located in Torok, just outside of Budapest. Üdvözlök mindenkit, Thandeka Sibiya vagyok Dél-Afrikából, itt Magyarországon, Török Bálinton élek, és a HuCER óvodában dolgozom tanárként. I'm not sure if this is, there's something on the screen? Yeah. Okay. We have the same what you have there. Yeah. So this is me here with, I'll just introduce myself and go back to the first slide. So here we were in Finland with one of my roommates where we were attending a project in Finland the magic of teaching. So this is myself and Reika taking a break outside. So as I have mentioned that I am Thandeka Sibiya, so I've been lucky because the magic of teaching has been able to train me. Okay, anytime. Yes. Okay. Yeah. Mint látják, ezen a képen én vagyok, egy fotó készült rólam a szobatársammal, Rékával, Thandeka Sibiya vagyok, és voltam annyira szerencsés, hogy beválasztottak a Magic of Teaching projektbe, aminek keretében kint voltam Finnországban, itt éppen szünet volt, és kimentek a tóhoz fotózni. The first training happened in Csaba at the beginning of the year. Az első tréning Békéscsabán volt az év elején. And the second one happened in Finland, as you can see in the picture, we are in Finland. A második pedig Finnországban történt, ahogy látják a képen, Finnországban vagyunk. And this has been a very a big and great platform for me to learn and also to understand the dynamics of teaching. És ez egy nagyon jó lehetőség volt nekem arra, és egy platform, hogy megtapasztaljam az oktatás dinamikáját. I'm very happy to be part of the magic teaching. Nagyon örülök, hogy részese vagyok a projektnek. Yes. So the title of our presentation today is Spreading the Magic of English Language Teaching together with Finland. Tehát a mai előadás címe, hogy az angol nyelvoktatás művészetének vagy varázsának a terjesztése finn módra. So one of the things that the magic of teaching is stressing is the issue of individualization or paying attention to the individual person. Tehát az oktatás művészetének az egyik alapvető pillérje az az, hogy egyénre szabottan, tehát individualizációs módon történik az oktatás. I think that the biggest tragedy today facing teachers is not being able to understand that children are diverse. Azt gondolom, hogy az egyik legnagyobb tragédia az oktatásban az, hogy a pedagógusok nem látják azt, hogy a gyermekek különbözőek. Children learn differently, and because of that reason we are supposed to design our lessons to fit the environment in which we teach. A gyerekek különböző módon tanulnak, és éppen ezért úgy kellene összerakjuk az oktatási tervünket, hogy az mindenkinek megfelelő legyen, tehát hogy egy divers tanulási környezetet adjunk a gyerekeknek. And besides that, children go to school for different reasons. They do not only go to school to learn. És mindemellett a gyerekek különböző okok vagy célok miatt járnak iskolába, nem mindenki azért, hogy tanuljon. So we need to think about that all the time. We need to be cognizant of such issues. És fontos, hogy erre mindig gondoljunk, és tudatában legyünk ilyen megközelítéseknek is. Then again, the magic of teaching is also leaning towards or is also using the approaches from the OECD. What is OECD? Igen, oké. Tehát mindemellett a Magic of Teaching követi azt a célkitűzést is, ami magyarul az, hogy mondjuk OECD-nek? OECD. Jó, tehát az OECD célkitűzéseit is. Yes. We at Magic of Teaching we acknowledge that children have different cognitive skills. They have different, like I said, that children come to school for different reasons. Children also have social and emotional skills. They also have practical and physical skills. Tehát tulajdonképpen tudnunk kell azt, hogy a gyerekeknek különböző kognitív tudásai, képességeik vannak, különböző szociális és különböző fizikai attitűdjük van, készségképesség. For an example, in Csaba, we were exposed to different teaching approaches such as phenomenal-based learning,
inquiry-based learning, and these types of teaching approaches, they do really challenge the way in which children can think, or where, excuse me, how children can exercise their critical thinking skills. Békés Csabán különböző tanítási módszerekkel találkoztunk, például a jelenség alapú oktatás. What was the second one beside the phenomenon-based learning? Inquiry-based learning. Inquiry. Inquiry. Yes. When we are asking? Yeah, when you do things like to inquire, to find out why things are happening. Tehát az ilyen felfedezés alapú oktatás, és gyakorlatilag ezeknél a folyamatoknál mind a három készség-képesség úgymond fel van ébresztve a gyereknél, azért, hogy a kritikus gondolkodás is elinduljon náluk. But also we were exposed to, we did projects. It was hands-on in Békés Csaba. We did projects. It was really, really engaging. I remember we did something on immigration as well in Békés Csaba, because if you look at the second point, you will see that social and emotional skills, when as teachers it is our responsibility, actually that's what I believe, that it is my responsibility to produce children that can think about other people. Békés Csabán nagyon gyakorlatias volt amúgy az egy hét, és különböző projekteket csináltunk. Volt, ami az kivándorlás, tehát az emigrációval kapcsolatos volt, és én gyakorlatilag hiszek abban, illetve ez nekem az ilyen szakmai küldetéstudatom, hogy a mi feladatunk az, hogy olyan gyerekeket termeljünk, neveljünk, akik what was the you believe in? To think, hogy gondolkodjanak, tehát hogy gondolkodó gyermekeket neveljünk. To be sympathetic, to have empathy. Gyerekek. Yes, yeah, okay. yes. Sorry. Okay, and then of course we are living in the 21st century. As teachers, again, we also have to be very conscious about the times in which we live. What are the demands of the 21st century? És mivel hogy a 21. században vagyunk, nekünk tanároknak tudatában kell lennie annak, hogy melyik az a világ, amiben élünk, és mik azok az elvárások, ami ebben a korban jelen vannak, ugye a 21. századi készségképességek. Just to highlight a few, not all of them, we need to produce, or we need to teach for global awareness. Children need to be aware where they are in the world. Csak néhányat teljesség igénye nélkül itt említettünk. Például a gyerekeknek fontos az, hogy globálisan, tehát globális tudatossággal rendelkezzenek, lássák, hogy a világban hol vagyunk, hol tartunk. Our children need to be able to communicate. Fontos, hogy tudjanak kommunikálni. They need to be innovative. Fontos, hogy innovátorok legyenek, tehát hogy tudjanak újítani, merjenek újítani. They need to learn to collaborate. I think the biggest thing that you are not teaching in schools is for children to learn to work together. Ami fontos, hogy megtanuljanak együtt dolgozni, kollaborálni, és ez az egyik nagy hiány, amit látok, hogy nem tanítjuk a gyerekeket az iskolában arra, hogy dolgozzanak együtt. We need to think about these issues in a bigger picture, not just in our classrooms. We need to prepare them for the bigger world. Amikor ezekről gondolkodunk, akkor egy nagyobb képben kell gondolkodni, nem csak az, hogy én mit csinálok a tanterembe, hiszen ennek hatása van arra, hogy a gyerek utána hogy gondolkodik, majd amikor elhagyja az iskolát, vagy kijön onnan. And we need to move away from teacher-centered education and move towards student-centered learning. És nagyon fontos, hogy a tanárközpontú oktatás felől átmenjünk a gyermekközpontú oktatás irányába, hogy azt csináljuk, gyerekközpontú oktatás legyen. I will assume that everybody here, we do understand that we do not want passive children in our classrooms, but we want children who are actively engaged or involved in the learning process. Mindannyian tudjuk, hogy sokkal jobban szeretnénk, ha az osztályainkban vagy a termeinkben nem passzív gyerekek ülnének ott, hanem olyanok, akik aktívan részt vesznek az órán. If I'm a teacher of English, then how do I bring in other subjects into the English lesson by using English? Or how does a teacher of mathematics uses English to teach mathematics? So these are the things that we need to think about. If we are talking about language, how do we emphasize on teaching towards understanding instead of just teaching for grades, for marks? But how do we teach so that children can be able to ask certain questions? Hogyha angol tanárok vagyunk, akkor el kell gondolkodjunk azon, hogy hogyan visszük be az angol nyelvoktatásba azt, hogy a nyelvet használja a gyerek, hogy például meg tudjon szólalni, hogy tudja használni a nyelvet, ne csak a jegyekre tanítsuk őket, vagy a vizsgákra, hanem hogy felhasználója tudjon lenni a nyelvnek. El kell gondolkodjunk a co-teaching, az együttanításon, a tantárgyak közötti összefüggéseken, hogy például matematikát hogy tudok úgy tanítani, hogy az angolt használom közben.
We should be able to understand that as teachers we need to collaborate so that we are able to integrate, that we do not teach in silos or away from each other. We need to be able to teach together for the benefit of the child. Tanárként el kell gondolkodjunk azon, hogy tudunk összedolgozni, a gyerek érdekében hogy tudunk közösen tanítani, nem szétszaggatva külön tantárgyanként, de hogy az összefüggéseket hogy tudjuk megmutatni a gyerekeknek. But also in Finland we learned that children are given autonomy, freedom. As teachers we are there because remember, as teachers we are not just there as a figure of power, like in the olden days. Teachers just occupied a position of power in the classroom. Things have changed. We need to move away from that perception and allow children to learn independently. That's what we learned in Finland. Finnországban azt is megtanultuk, hogy sokkal nagyobb teret kell adni a gyereknek és önállóságot. Ugye abban nőttünk fel, hogy a tanár egy hatalmi erőt képvisel, oda van téve egy pozícióba, és ő ott van gyakorlatilag, a gyerek pedig egy másik pozícióban, és hogy Finnországban ez máshogy működik, a gyereknek felelőssége van a saját tanulásáért, és teret kap benne. Mutual respect was one of those things we also learned, which also contribute to student or learner-centered learning, that children should be able to develop a sense of mutual respect, even though they still have freedom, but we should also be able to, freedom should be able to go together with the respect. Tehát az, hogy megkapja az önállóságot és a szabadságát, ezekkel párhuzamosan megvan az oda-vissza, a kölcsönös tisztelet egymás irányába, de ez tud működni. Tehát azt láttuk, hogy ez működik, hogy a gyerek is tiszteli a pedagógus tiszteli a gyereket, és közben megvan mindenkinek a szabadsága. But how do we achieve this? How is this possible? It is possible because as teachers we need to understand that we are also lifelong learners as teachers. We should also be able to understand that we are learning from the children. Hogyan tudjuk ezt elérni? Ugye ez a nagy kérdés, hogy ezt hogy tudjuk megvalósítani, és ehhez fontos, hogy tudomásul vegyük azt, hogy mi magunk is tanulunk, hogy mi magunk is az élethosszig tartó tanulás folyamatában vagyunk, és úgy, hogy a gyerek tanul tőlünk, hogy mi is tanulunk a gyerektől. Students should be actively involved. How? The way in which we design our lesson plans, the way in which we teach should be able to generate critical questions. Children should be able to be problem solvers, not just, absorbing knowledge and then regurgitate the knowledge, but they should be able to put the knowledge into good use. A diákot tehát aktívan be kell kapcsolni a tanulási folyamatba. I just lost. Tehát be kell kapcsolni a tanulási folyamatba, ami azt jelenti, hogy részese kell legyen annak, hogy mit és hogyan tanítsunk. A kritikus, tehát a kritikát oda-vissza kell tudjuk működtetni. The knowledge, they should be able to use the knowledge outside of the classroom. Igen. Tehát az a lényeg, hogy a tudás, amit megkap, azt föl tudja használni. Nem csak így átadtuk neki, és akkor ott van, hanem hogy az alkalmazott tudását tudjon válni. Just to sum up on this slide, we should also allow children to assess themselves and assess us as well as teachers. Assessment is not only for us as teachers. Children should also be given the ability to make evaluations and assessments. Nagyon fontos az értékelés, és hogy a gyerek tudja önmagát értékelni, ne csak mi értékeljük őt, hanem ő is tudja magát értékelni, de ugyanakkor minket is tudjon értékelni, tehát oda-vissza értékelési folyamatok vannak. So these are the 5, just to summarize these ways, like I've spoken about some of these things earlier in the other slides, but how do we make our class student-centered? So we need to give up control. Teacher does not mean power. Of course, maybe to some extent, I can agree. To some extent, because we need to make sure that the learning space is conducive, but not to control in such a way that children cannot express themselves. Itt van 5 dolog, ami abban segít, hogy hogyan lehet tanulócentrikussá tenni az oktatást. Ezek közül párat már említettem, de hogy akkor mégis itt van összegzésképpen. Az egyik az, hogy föladjuk a kontrollt, magyarul hogy hívjuk kontrollt, nem? Az irányítást, és hogy teret adunk a gyereknek a saját tanulási folyamatában, a tanulásban. I spoke about assessment, that children should be able to assess. It can, like myself in the preschool, I can even use smiley faces because they are still young, they can't write full sentences. Tehát például
értékelést, oda-visszacsatolást, és ő például az óvodában használ ilyen smiley kis fejeket, amivel ugyanúgy tudják a gyerekek értékelni a saját és a pedagógus munkáját. And we need to listen to children. We need to give them an ear, listen to them, and motivate them. Always give positive response where it is due. Oda kell figyeljünk rá, meg kell halljuk őket, értő hallófülekre kell találjanak a gyerekek. And what about motivation? Positive motivation. És hogy pozitívan kell, tehát pozitív ösztönzést kell adjunk nekik. And then we also need to ask ourselves, will my children like to come back to my class, even if they finish school? So what kind of a teacher am I? Am I a teacher who's allowing children to display that they have, some knowledge? There is some knowledge that they possess. Children are not just empty vessels, but they do possess some knowledge as well. Azt is meg kell kérdezzem magamtól, mint tanár, hogy vajon a gyerek visszajönne hozzám, miután elment az órámról, hogy adok-e teret nekik, hogy ők nem csak egy üres váza, nekik is ugyanúgy van tudásuk. Adok-e lehetőséget arra, hogy ők megmutassák azt, amit tudnak? Okay, then why are we doing this project? So this kind of summarizes everything to inspire, because I don't know how many teachers do we have, maybe 12 teachers we have? You were 13. 13 teachers. Yeah. So we are inspired, and I'm a foreigner, I'm not Hungarian, I'm a foreigner, and there's another teacher from Indonesia. This goes to show that this project is very impactful. Ez a slide, vagy a dia arról szól, hogy miért csináltuk ezt a projektet, gyakorlatilag arról, hogy inspiráljuk egymást és tapasztalatot szerezzünk. 13 tanár vesz részt a projektben, én magam és egy másik kolléga Indonéziából, mi külföldiek vagyunk, és mégis, tehát ez az egész mutatja azt, hogy milyen hatása van ennek az egész projektnek. But also what is very, very key and important is that as teachers we need to mentor each other. Ami egy kulcs folyamat, vagy egy kulcskérdés tanároknak, hogy támogassuk egymást, hogy mentoráljuk egymást. The teaching is a very stressful job, so we do need to be mentored. A tanítás az ugye egy nehéz, egy stresszes folyamat, és fontos, hogy kapjunk támogatást. And we need to experiment. Teaching is all about experimenting. Can this work? If it works, good, I continue. It's not working, then I leave it. So we are always upgrading ourselves all the time. És a tapasztalat, ugye a tanítás az egy tapasztalati dolog, megnézem mi az, ami működik, azt megtartom, megnézem mi az, ami nem működik, azt pedig továbbfejlesztem. But also we learned that teaching is not just a one-sided view. It is multidisciplinary, it is cross-disciplinary, it is interdisciplinary. Amit megtanultunk, hogy a tanítás az nem csak egy ilyen egyirányú dolog, hanem megjelenik benne az interdisziplináris, multidisziplináris és a what was the third one? Interdisciplinary. Multi? Yeah. Inter, és cross-disciplinary. Igen, tehát mindenfajta oktatási mód. And then lastly, I would like to say that we need also as teachers, now we're talking about the sustainable development goals. We need to bring them to our own classrooms and teach in a way that is sustainable. És van egy nagyon fontos dolog még, hogy itt van ugye ez a fenntarthatóság. Nekünk tanároknak fő feladatunk az, hogy ezt bevigyük az osztályterembe, hogy a gyerekeket tanítsuk a fenntarthatóságról. This on the picture where we are a group, it was our last day in Finland and we are receiving our certificate. So this is the group of the whole this is the team for everybody. And Oshi here, she's one of the teachers. So this was when we were learning about how, actually it was the STEM project, the STEM, science, technology, engineering, arts, and mathematics. Because you know that before it was STEM. So now we have added the arts. So this is what we were doing with Christopher from Finland. Yeah. Az első kép az a csoportkép, ez a finnországi utolsó nap, amikor megkaptuk a diplománkat, vagy ezt a igazolást, hogy részt vettük a projektben. A másik képen egy kollégánk Orsi, azzal az eszközzel, amit a STEAM tanulásnál használtunk. Ugye régen ez STEM volt, most már bejött a művészet, úgyhogy most már STEAM. Kristóf tartott a Finnországból. It was in Békéscsaba. The last one. A STEAM az Békéscsabán volt, igen, ez a kép, ez Békéscsabán. Then what is the way forward? We need to combine and utilize existing projects. It goes back to also collaboration. We work together.
like, Magic of Teaching can also collaborate with institutions of higher learning, with universities, and with other smaller organizations or big organizations. És hogy mi a jövőkép, a továbbiak, fontos az együttműködés, ugye itt is eljön az, hogy tudunk-e összedolgozni. A Magic of Teaching az egy nemzetközi hálózattá szeretné kinőni magát, együtt dolgozni egyetemekkel, képzőszervezetekkel és egyéb civil szervezetekkel, akik érintettek ebben a... And subject teachers as well. És tantárgyi tanárt, hogy mondjuk ezt, szaktanárokkal is, hogy tovább vigyük, hogy igen, hogy tehát az angol nyelvtanárokról kiterjeszteni szaktanárokra is. I think while of course teachers, because they are custodians, they are at the center of education, it's very important that they are involved. But also school principals, they play a very big role. They are also involved. És hogy miért a tanárok? Mert hogy ugye ők játszanak központi szerepet az oktatásban, viszont azt is fontosnak tartjuk, hogy a iskolaigazgatókat bevonjuk a folyamatokba. Actually, we have a school principal in the project. Egy iskolaigazgató. The one who is in the first picture, my roommate. Igen, az első képen, aki Thandeka szobatársa, ő iskolaigazgató, és ő is a projekt részese volt. And instead of visiting many schools for a short time, stay and observe one school for a week. I think that will have a bigger impact to stay in one school and observe what is happening there, so that you can have a bigger picture of what is happening in that school. És ahelyett, hogy sok iskolát meglátogatnánk, inkább egy helyen maradni hosszabb időn keresztül, hogy meglássuk a nagyobb képet, meg megérezzük, hogy mi hogy működik. Yes, and lastly, I believe that universities or institutions of higher learning or teacher educators can get a lot of data from this project, and they can utilize this data to teach, to use this in the curriculum of teacher training. És én tudom, hogy biztos vagyok benne, hogy felsőoktatási intézmények, egyetemek, ahol pedagógus képzések folynak, nagyon sok dolgot ki tudnának venni ebből a projektből, amit be lehetne emelni a pedagógus képzésekbe. Yes. Thank you very much for listening to my presentation. If you have any questions, please feel free to express yourself. Thank you. Köszönjük a figyelmet, és hogy akinek lesz kérdése, az nyugodtan kérdezzen.